Megint fényképezek? Nem? Jó. Na jól van. Akkor az a kérdés, mindhárman mondhatjátok, de hogy most már 10-valahány éve van ez a kapcsolat, voltak itt néhányszor a Lexingtoniak, és az a kérdésem, hogy látod, hogy milyen volt eddig ez a kapcsolat? Mi volt az, amit kiemelnél, hogy mondjuk jó volt a nyomátiaknak? Hát először is szerintem egy ilyen kapcsolat ez nagyon jó, fontos nekünk, és azt emelném ki, hogy a legjobb az volt, amikor legtöbben voltak, legnagyobb létszámban voltak, mert tehát többen lehetett beszélni, több mindent megtudtunk egymásról, többféle információ bejött, kiment, tehát jó volt, jó egy az egybe. Persze nekünk ez egy nagy segítség volt, hogy a két lányunk egyetemen volt, és mind a kettőt segítették, ezt nagyon megköszönjük nekiek, és bármikor szívesen fogadjuk mi is őket, szívesen lássuk a mi szerény körülményeink között, ahogy mi el tudjuk látni persze, de annál nagyobb szeretettel. Köszönöm szépen!